Tisztelettel köszöntöm Sipány Tamás hadtörténész, nyugalmazott dandártáborunkat, barátunkat, aki többetszer jött el Barótra és különböző témákban kérésünkre tartott előadást, amit mindig szeretettel hallgatunk, ez ma is így lesz. És akkor a előadás az Aradi 13 vértanúk emlékezete címmel fog elhangzani, ugyanis október 6-a lévén úgy gondoltuk, hogy méltóképpen tisztelegjünk az aradi vértanúk emlék előtt is. Ott is a református lelkész, aki a halálba kísérte az aradi református vértanúkat, az egy nagybaconi református lelkész, egy Balogh nevű református lelkész volt. Köszönöm szépen, hogy meghallgattak, és akkor átadom a szót Tamásnak. Köszönöm, hogy eljöttek, hogy ezen a napon együtt emlékezzünk az aradi vértanúkra. Arról szeretnénk beszélni, hogy kik voltak ők röviden, és hogy miért kellett meghalniuk, illetve hogyan őrzi a magyar nemzet az ő emléküket, amit hát azért nagyon is megérdemelnek. Néhány mondatban akkor bemutatnám őket, bár bizonyosan ismerik. Azért hozzátenném, hogy sajnos a magyar köztudatból egyre inkább kopnak ki. Ugye, egyetemen tanítok, és azért az aradi vértanúkat nálam mindig tudni kell. Tehát ez a legutolsó mentő kérdés, amit föl szoktam tenni, és sajnos még mindig nem megy. Tehát már össze tudtam állítani egy új aradi vértanú sorozatot, amiben benne van Knézi Jenőtől kezdve mindenki más. De nagyon ritkán találkozom olyan, hogy legalább 5 embert közül meg tudnának emlegetni. Pedig hát tényleg fantasztikus emberek, nem feltétlenül a katonai teljesítményük miatt, hanem elsősorban a kiállásuk miatt. Az, hogy kiálltak egy ügy mellett, hogy döntöttek egy történelmi helyzetbe, ezzel kockára tették az életüket, maguk és a családjuk egzisztenciáját is. Nézzük is ők sorba. Az első, aki itt látotok, Nézics Károly, ő egy horvát ember volt. Horvátországnak azon a részén született, amely határőrvidék volt, ugyanúgy határőrvidék volt, mint Csík és Háromszék, ugyanúgy határőrök laktak ott, horvát határőrök, egy ilyen határőr családba született, de aztán egy határőri ezrettől átkerült egy sorezredhez, és azzal Egerben állomásoztak, és Egerben megtetszett neki egy szép fiatal lány, akit elvett feleségül, ettől kezdve tulajdonképpen magyar identitásúnak vallotta magát, és amikor választani kellett, hogy ennél a zászlajnál, ami egyébként egy magyar kiegészítésű zászlaj volt, a 39. gyalogezred, hogy hova is fog állni, akkor ő nem habozott, egyértelműen a magyarok oldalára át. Következő, aki ez a szép nagybajszos ember, Nagy Sándor József, itt rosszul van írva, rosszul írták Nagy Sándor egybe és külön József. Ő egy igazi virtégi huszártiszt volt. Róla azt kell elmondani, hogy hát egész hadtest parancsnokság, tehát kb. 10 000 embert vezényelt már a végén, az első hadtestnek volt a parancsnoka, Görgely alatt szolgált, de Görgely nem nagyon szerette, mert nem volt igazából egy olyan engedelmes beosztott, és Nagy Sándor József is inkább ilyen Kossuth-párti volt, tehát mindig Kossuth-tal volt, és ugye Kossuth és Görgely nem mindig találtak, tehát bizony elég komolyan konfliktusaik voltak, de hát Görgely igazából nem bízott benne, katonai teljesítménye is hát ennyi szó, és nem volt tervragadtató, hiszen ő lovasságparancsnokaként hát sokszor nem arra üldözte az ellenséget, amelyre ment, és hát az első hadtest parancsnokaként 1849. augusztus 2-án hát bizony belefutott a fő orosz hadseregbe, és hát nagyon komoly veszteségeket szenvedett. Ettől függetlenül ő is egy bátor, kiváló katona volt. Mellette Damjanics János, ő egy másik olyan ember, aki érdekes, hogy itt van velünk, hiszen ő Horvátországban született, de egy szerb ember. Szerb emberként is a magyar ügy mellett szolgál, hát vele sok érdekes történet van, talán ő az aradi vértanú, akivel kapcsolatban a legtöbb anekdóta született. Tehát ugye a felesége Csernovics Emília, aki egy aradi gazdag kereskedőnek a lánya volt, egyébként szintén szerb, tehát 2 szerb, aki a magyar ügyet szolgálta. Nem volt kérdés. Leírja az egyik visszaemlékező, hogy még a szabadságharc előtt Julius von Haynau, aki Temesváron volt ilyen hadparancsnok, kártyázott, mint fiatal hadnagy még, és Haynau már akkor valószínűleg szitta a magyarokat, és Damjanics által kikérte magának, hogy tábornok úr, a jelenlétemben a magyarokat ne szidja, hiszen mi Magyarországon vagyunk.
És akkor Hajnó mondta neki, hogy jó, akkor pakoljon, mert holnap megy Itáliába, és ezentúl ott fogja folytatni a szolgálatát. Úgy is lett, de aztán Batthyány Lajos elintézte, hogy hazajöjjön, és ő lesz majd a harmadik honvédzászlónak a parancsnoka, majd pedig végén ő is, amint helyettes hadügyminiszter, meg később Aradvárának a főszemlélője fejezi be a honvéd pályafutását. Következő Aulik Lajos, egy derék pozsonyi születésű ember, ő volt talán a legidősebb az egész társaságból. Ő már a napoloni háborúban is harcolt, nőtlen, boldog ember, aki az életét a hadseregben élte le. Egy nagyon jó, megbízható parancsnok, hadtestparancsnok volt ő is. Láner György, talán a legkevésbé ismert aradi vértanú, ő Felvidéken született egy bizonyos Necpál nevű kis falucskában. Ő volt az, aki felelt a hadseregnek a tüzérségi és gyalogsági lőszerellátásáért, fegyvergyártásért. Tehát minden a hadipari háttér vonatkozásában ő volt a meghatározó minisztériumi ember. Rengeteget dolgozott. Alig tudunk róla valamit, pedig nélküle nem lettek volna győzelmek, mert nem lett fog művel bőni. Pöltenberg Ernő, Ernst Pölt von Pöltenberg, egy lovag, bécsi születésű, Bécsbe jött a felesége, ott voltak a gyermekei, talán, hogy miért szolgált ő minket, mármint a magyar ügyet. De egy huszár tiszt volt, Sándor huszár ezrednek az egyik tisztje, az ezredet hazavezényelték, nem akart Magyarországra jönni, azt mondta, hogy bement a hadügyminiszterhez, Latourhoz, hogy nem küldjék Magyarországra, mert a legénységem magyar, és biztos, hogy azok át fognak állni, és ő még nem akar, mert ő osztrák. Menjen, jó helyen lesz maga ott. És elment, és aztán utána az embereivel ment. És ő megfigyeltették, hogy ez biztos, hogy áruló. És nem volt áruló, és ő volt az egyik legkiválóbb tiszt. Görgely is nagyon szerette. Mellette a hasonlójukat tudok elmondani gróf Leiningen-Westenburg Károlyról, aki egy hesseni, kőgazdag grófi családnak egy olyan ágába tartozott, akik nem voltak kőgazdagok, sőt kimondta, szegény család volt. Ő volt az, aki elkezdett katonai pályafutást, majd szolgálaton kívüli állományba kerül, és elvesz egy magyar lányt, és ettől kezdve ő is magyarnak gondolja magát. Tehát ennyit számít egy jó házasság, hát nincs mese. Nagyon megbízható, nagyon jó parancsnok volt, és nagyon fiatal, és hát egyik nagy kedvence volt egyébként Földvári Károly, ez a Maros megyei székely parancsnok, aki sok barátja volt, meg később beosztottja is, akit a bátrak bátrának neveztek a szabadságharc alatt, mert gyakorlatilag mindig személyesen vezette a csapatait, már akkor is, amikor már magasabb parancsnok volt. A Váci ütközetben például 3 lovat lőttek ki alóla, de még újra és újra indult, úgyhogy Kossuth meg is írta neki, hogy gratulálok a győzelméhez, de legközelebb kevesebb lovat használunk, mert ezt nem bírja a kincstár. Ilyen emberek voltak. Török Ignác erődítési igazgató volt, sok helyen erődítési főnök, a birodalom egyik legjobban képzett hadmérnöke volt, de nem csak a magyar honvédség, a birodalomé. Tehát ő volt az, aki például a magyar nemesi testőröket, ugye a magyar nemesi testőrök azok Bécsben szolgáltak, a Burgba, meg Schönbrunba, meg itt-ott, ilyen parádés emberek voltak, de szabad idejükben kiképzésen kellett részt venni. Tehát egy ilyen továbbképzésen. És itt mindig ment, kijelölték a legjobb tiszteket, hogy képezzék a testőröket. És hadmérnöki képzést Török Ignác tartotta, egy darabig Komáromvár parancsnoka volt, majd a magyarországi erődítéseket intézte. Vécsei Károly, ő a kedvencem, nemrég írtam róla egy monográfiát, nem a Laci adta ki, hanem sajnálom, hát ez így van. Ő is egy grófi családba született, a nagyapja az Mehádiánál kapta meg a Mária Terézia rendet 1789-ben, az apja Austerlitznél kapta meg a Mária Terézia rendet, mind a ketten altábornagyok voltak, a papája udvari kamarás, belső titkos tanácsos, minden volt. Tehát ha valakitől nem várták el, hogy a magyar ügy mellé fog állni, az éppen Vécsei Károly. De ő nem gondolkozott. Volt neki 3 fiú testvére még, a családban összesen 12 gyerek volt, 6 fiú, 6 lány. Egy fiú gyerek az pap lett, 4-en lettek katonák, 6. nem tudom mi történt. A 4 katona mind a 4 átállt a magyar oldalra, illetve a magyar oldalon kezdte a 48-ban a pályafutását, már mind császári tiszt. Aztán decemberben a többiek visszamentek, hogy ők ebbe a bizonytalan helyzetben nem maradnak itt. Egyedül Vécsei Károly maradt a honvéd seregnél.
és hát őt végezték ki utoljára Aradon. Neki kellett végignézni, hogy a társait felakasztják, őt hagyták utoljára, mert elfoglalta Aradot, és ostromolta Temesvárat. Ő úgy választott, úgy döntött, hogy a magyar oldalon harcol, meghalt ezért. Az ő arcképét most is kivetítjük, még ennyi év után is. Testvéreivel, akik visszamentek a biztonságba szolgálni, róluk már nem tudunk semmit. Hát ilyen dolog a történelem. Kis Ernő egy kőgazdag bánsági mágnás volt, ő volt a Hannover, az erdélyi huszárezrednek a parancsnoka. Olyan gazdag volt, hogy egy időben, amikor végignézte, szemlélte az ezredét, azt látta, hogy hát az emberek ilyen nagyon vastag, durva, posztó ruhában vannak, hát ez kényelmetlen, nem? Hát kényelmetlen, de hát ez van előjön. Azt a kéne anyagot öltöztessék át az ezredet, és mindenkinek ilyen szép selyemből megcsinálták a ruháját. Ugye a többi huszárezred emberei mondták, átzik a csecsek huszárok, ettől kezdve csecsek huszároknak hívták a második huszárezredet, mert hát olyan szép anyagból volt a ruhájuk, világos kék és piros csákők volt, éppen nagyon jól néztek ki, és egyébként nagyon vitéz zászló ezred volt, lovas ezred, végigharcolják a szabadságharcot. Svejdl Józsefről keveset tudunk. Ugye még Kis Ernőről annyit, hogy a délvidéken harcol egy darabig, délvidéki parancsnok lesz. Nem volt igazán jó parancsnok egyébként. Tehát egy 20 ezredet kiválóan vezényelt, annál magasabb szintű vezetés már azért neki sok volt. Úgyhogy gyakorlatilag elhelyezik, és mindig a kormány mellett van, mint országos főhadparancsnok. Ez igazából nem jelentett semmit, viszont gyönyörű egyenruhájában minden ünnepségen meg tudott jelenni, úgyhogy nagyon örültek neki. És hát ő az egyetlen altábornagy egyébként az egész brigádból, mindenki vezérőrnek, kivéve Lázár, ő most aki ezredes, ő volt egyedül altábornagy. Svejdl József, igazából ő is huszár volt, ő is 4. huszárezredes volt, Pákozdi csatában még ott van, utána viszont a mindenkori kormány székhelyének a helyőrség parancsnoka volt. Tehát igazából ő nem nagyon harcolt az osztrákok ellen, mégis kivégezték. Dezsőfi Arisztid, ő is egy felvidéki származású, kiváló lovassági parancsnok volt, mellén ez a nagy kettős kereszt, a turai ütközetben, amikor az oroszokkal harcolnak, ugye az oroszok már körbefogják, és hát mindenképpen el akarják fogni, és hát ilyen vörös kabátban volt már rajta ez a nagy kettő, ez a magyar katonai érdemlennek az első fokozata. Az oroszok írták a visszaemlékezésekbe, hogy az a pópa, az borzasztóan jól harcol. Azt hitték pópa attól a kettős keresztől, nem tudták legyőzni. Lázár Vilmos ezredes, neki szegénynek az volt a veszte, hogy ugye Hajnal azt mondta, hogy 6-es parancsnok és afölött mindenkit ki fog végeztetni. Ő nem volt 6-es parancsnok, ő hadosztályparancsnok volt, ami egyel alacsonyabb fok. De amikor már vége volt mindennek, és itt valahogy Szatmárban gyülekeztek az emberek, egy időben már több mint 10 000 ember volt alatta, és egy parancsot úgy írt alá, hogy 6-es parancsnok. És ez Hajnal kezébe került, és őt is kellett végezni. No de, ja, még annyit tennék ki röviden hozzá, ugye amikor a aradi emlékművel kapcsolatban ment a nagy vita, hogy felállítani, nem állítani, mi legyen vele, ugye a románoknak az volt az egyik legnagyobb fő problémájuk, hogy hát ezek, akik románokat gyilkoltak, ezeknek ne legyen emlékmű. Na most egyikük se volt Erdélyben. Soha. Nem harcoltak Erdélyben, egyik se volt itt.